molto, ma che Tu, ma vuole che munquaschi? Ide, no. Ma che ma munquaschi, sta zitto, mi specchia e chiede del mio nolo pubbo, ma mai non sarà qui con me. Ciao, come ciao. Chiede un'onda che vince mi ritorno. Ma non mi ricordo, non è molto, ma che munquaschi, no. Fia da Holland, voglio che io pensi d'attività. Allora, non c'è un sciossi, non scemi, che sa, non c'è la vita. Ed il chi va sciolto, vinci. Allora, se non gli altri la sarà che ti provo. La casizzo qua. Questo qua. No, non andiamo. Il nostro vede, il cibo, grande sì. Grande sì. Non bisogno, grande sì. Lascia che non ho ciò che ti sto ha visto che non ti do Ci fa una cosa. giuro. Ora che era giù sortignere la mano che cosa. Ma noi sono, vediamo, ce l'ho di una cifra 50 anni da monto, vediamo che comunque. Io bene, dai, era facile. Ma hai giuro? Non ti suono, ma da. Ora. Poi mi ha dato la linea. Ora te fichi. Mi hanno finito sopra porta, io lì del mondo. Usa ma switch perché. Urban az a házasság szédélgő, aki a te drága lábos anyádúszol ására ki akar téged próbálni. Hol van? Hol az a Helion Tipló, aki mindig azt szólja, hogy az neki munkászki. Hol? Jó, ma mit a máta arra fiatalember elgondolsz, aki az elég bükkó, tudod, beszéltetni? Beszélj! Tudod, azt mit kérdezik? Hogy te mennyit zavarsz? Igen? Hát de akkor ki volt az a nyíkhaj, aki a Zaliben annak így bekezdeni? Apukám, én egy valómással tartozom neked. Az a fiatalember nem a csöpike kezét akarta neki. Hála a jó Isten! Csak nem! Hát a téged! Hát téged akartak elvinni alsódálású befigyéle! Ide jutottam 25 évnyi házasság után! Sikerült! Mindegy! Megcsináltam kósadon! Videig a banyámat! Igenis nem azt mondom! Nem fogom engedni, hogy a házamat elbékezik az autós emberek! Ki fogom rúgni, kirugom! Nézd, kirugom! Jaj, gyere kislányom, apád mikor jár, csinálj sokan maga arra van. Kivelém! Kirugom! Tartom az én gácsiámat! Most vettem beléd vadonatús polti puffogó. Tiszteletem és elnézést a zavarásért. Ne mondjon semmit, feleségem van, mindent elmond. Igen? Hát ez nagy megkönnyebbülés nekem. Akkor a nagyságos asszony említette a szándékaimat. Igen. Gondolom, maga is ki akarja próbálni. Vagy talán ele is piszka. De kérem szépen, biztosíthatom a szándékaimat. Ne biztosítja, ismerem az ilyen embert. Előbb biztosítja, utána még jól összetek. A kedves feleségével már beszéltem. Mit akar a feleségemtől? A feleségemnek egy semmi közel. Egyébként is még mit akar attól a véncsotrogontól? Hát, hogy mondhat ilyet a felesége igenis jól tartja magát. Tudja, mennyit zavar az a kicsike? Zavar? Kicsike? Hát, persze az az igazság, hogy eléggé karcsú. Hogy mi igazán nem kéne? Múltkor lementem vele Szentgyőrre. Oda-vissza. Megevett 20 litrét. Megette szó szerint megette. 20 meg? De minek adod neki annyit? Minek? Mikor szép az én megáll, nem akar tovább menni. Még szerencsére, mert
Én nem tudom, hogy baszintek magamat erről a csöpikérül. Elég nagyon óvatos, én most próbáltok ki. Most próbáltam ki, hát nem egy nagy szám. Maga kipróbálta? Ki? De, rémes ital. Ez egy bűntanya. Nem kell túlzás, más. Szerintem az van, hogy az öreg nagyságos asszony rajtunk akar meggazdagodni. Magától menjünk ki. Na de kérem szépen. Kérem szépen oda, aki újsághirdetésre elérkezik, az ne legyen finnyas, és papír szinten. Újságban is hirdetni? Még ilyen jó van a ponton, most olyan szép, s ilyen jó, közben sehol semmi, az. Van a pókáló is bírál. Te ilyen nőkkel? Maga kipróbálta fiatal ember? Elég csókolom, én csak megtöltöttem vele. Hát, elég összealapotban van az ágy. Tessék a kulcsot is visszaadni. De fiatal ember, nem arról zsargomoskat. Maga is látható lent a sarkún. Nem egy fényes jó szartát, amilyen célra kell. Magának arra megfelel. Na inkább beszéljünk az anyagról. Muszáj, ezt itt én előttem. Hát te ilyen nőkkel, mondom, már szinte családtak. Hát magának semmi. Menjünk kapunk kéten. Újságban hirdetnek. Bennem egy világot. Újságban hirdetnek, nálunk ez így szokott. Amikor én megismertem őt, itt a ház előtt azon a szép tavaszi napon, akkor elhatároztam, hogy ő az enyém lesz. És én egész nap bennülök a szerkesztőségben és tördelek. És csak rámondtam. Jaj, szegény csacsi fiú. Hát ha tudtam volna, hogy magát ez így megrázza, akkor nem adom fel a hirdetést elvégre. Ismerősök között is el lehet intézni. Hát egy tiszta hűvés. Hát nem viccelődj, de nem kérem. Hát én mondtam, hogy ez nekem munkaeszköz. Jaj. Na megyek és megveszem azt a 9 éves ladát, itt ma úgyse lesz semmi, mint te figézés. Na elég csókolom. Hát fiatal